szolgálatban gondolkodik, és nekünk protestánsoknak mégiscsak van egy ilyen mániánk, hogy a szolgálat ugye az nem letehető, mert mindennek megvan a maga rendelése. Ezért nem tudom azt, hogy helyes magatartása az, hogyha valaki, aki tehetne a közért, most akár egy faluról beszélek, vagy egy kis település, vagy egy kis közösségről, nem az országos politikáról feltétlenül, az magára csukja az ajtót, úgy van vele, hogy ő jól él, el van boldog, és nem érdekli a közösség, miközben annak nehézségei vannak. Nem vagyok arról meggyőződve, hogy Magyarország könnyű 10 év előtt áll. Nem vagyok arról meggyőződve, hogy Magyarország könnyű 20 év előtt áll. És nem vagyok arról meggyőződve, hogy az, akik most sikeres politikusai, vagy erős politikusai a Fidesznek, azok könnyen letehetik a lantot a következő 10-20-30 évben. Mert hogy minden készen van. Nincs kész az ország. És olyan zátonyok között hajózunk, amik, hogy mondjam, munkát követelnek.